Köszönjük szépen a szép zenét. I always enjoy music. Én nagyon élvezem mindig a zenét. Now, we have been looking at a number of topics this week, A héten több témát vizsgáltunk meg. and each evening is building upon the one before. Mindenik este témája az előző estére épül. So if you have missed some of the prior meetings, Hogyha elmulasztottuk valamelyik estét, how do they find them? meg lehet találni a YouTube-on. Az első 2 van jelenleg feltéve, dolgozunk a többin is, de hamarosan ott lesz az egész a menedékhelyen. Aki nem tudná, hogy hol, annak névjegykártyát adunk, aki járatná majd. All right. So, we are going to dive in tonight, Hadd kezdjük el a ma esti témánkat. and we're going to begin talking about Michelle. Beszéljünk Michelről. So Michelle is a patient that I had a number of years ago. Néhány évvel ezelőtt volt a betegem, Now, it's not her real name, nem az igazi neve, but her case is real. de az eset valós. And I was working at a lifestyle center, Egy egészségügyi központnál dolgoztam akkoriban. and she was dealing with cancer. Michelnek rákja volt. She had ovarian cancer Petefészek rákja volt. with 11 tumors in her abdomen, 11 daganata volt a hasüregében. and she had been through 2 rounds of chemotherapy, 2 alkalommal részesült már kemoterápiában, and the cancer was just getting worse. de a rákja csak rosszabbodott, súlyosbodott. And they were suggesting that she have a clinical trial of chemotherapy next. Javasolták neki, hogy harmadízben próbáljon meg egy kísérleti kemoterápiát. And she had been an athlete before, and now she could barely walk. Michel atléta volt, sportoló, és annyira leromlott a kemoterápiák következtében, hogy alig tudott már járni, And she decided she didn't want any more of the chemotherapy. és úgy döntött, hogy nem akar többet belőle. So she started looking online, Szétnézett az interneten, and she found our lifestyle center, és megtalálta az egészségügyi központunkat. and she decided to come. Úgy döntött, hogy eljön és megpróbálja. And I happened to be her physician when she was there. Én voltam a kezelőorvosa, amikor ott volt. And so I did for her what we normally do. Elvégeztük a szokásos kezeléseket, amit ilyen esetben We took her off of all animal products. az étrendjéből kiküszöböltünk minden állati terméket, And we put her on a whole food, plant-based diet. növényi étrendre tettük, Right? And we got her exercising, walking, sétálnia kellett, az volt az egyetlen, amit sportolni tudott. got her outdoors in the fresh air and sunshine, Kint a szabad levegőn, a napfényben right? sétált. Helping her with a healthy lifestyle, Próbáltunk segíteni neki kialakítani egy egészséges életstílust, right? And we also used some natural remedies. a városnak az áldásai. Használtunk természetes gyógymódokat, Right, like herbs and hydrotherapy. gyógynövényeket, hidroterápiát, vízkurákat. Right, so we boiled her like an egg. A testhőmérsékletét magasabbra emeltük. Well, the research shows that if you can increase somebody's body temperature, you can help with cancer. Kísérletileg ki van mutatva, hogy ha valakinek a testhőmérsékletét magasabbra emeljük, akkor ez segít a ráknak az elpusztításában. So we were doing these things. Tehát végrehajtottuk ezeket a kezeléseket, But I had already learned by that time that what's going on in the mind has a significant influence on what happens in the body. de eddig már rájöttem arra, hogy ami az embernek a gondolatában történik, annak hatalmas befolyása van a fizikai testére. So I didn't want to just know her medical history or her lifestyle history. Ezért nem csak az orvosi múltjáról, a betegségeiről, meg az életstílusáról kérdeztem ki, I wanted to know what was going on also in her mind and in her relationships. hanem megkérdeztem tőle, hogy mi történik a gondolkodásában, milyenek a kapcsolatai. So as we talked, I found out that, Michelle had some significant resentment towards her mother. Beszélgetés közben megértettem azt, hogy komoly gyűlölete van az édesanyjával kapcsolatban. And the reason was because her mother was a party girl.
Ennek az oka az volt, hogy az édesanyja nagyon mulató természetű volt. So drugs and alcohol, late nights, men. Az életének mindennapos tartozéka volt a kábítószer, az ital, férfiakat cserélgette. Right? And when Michelle was 8, it was too much of a burden on her mother's party lifestyle. Mikor Michelle 8 éves lett, már túl nagy teher volt az édesanyja számára, nem tudta folytatni az addigi életmódját. And so her mother left her with the grandparents so she could continue her party life. Ezért a nagyszülőkre bízta, hogy ő folytathassa az életét, a megszokott életét. And that was a good thing for Michelle because now she had a stable environment, a stable home. Ez Michelle számára jó volt azért, mert legalább egy stabil családba, környezetbe került. But every once in a while, Michelle's mother would come back into the picture. De időnként Michellenek az édesanyja újra megjelent a színen. And now she was jealous of Michelle's relationship with the grandparents. És most már féltékeny volt arra a kapcsolatra, ami Michellenek a nagyszülőkkel volt. And so now her mother's jealousy was trying to break up relationships with her grandparents. És féltékenységből megpróbálta a jó kapcsolatát a nagyszüleivel elrontani. And so there was a lot of friction, a lot of chaos. Ez sok zavart okozott a családban, sok káoszt. Right? And I knew that Michelle's resentment was not going to help her condition. Tudtam, hogy Michellenek ez a gyűlölete, a gondolkodása nem fog segíteni a rákja kezelésében. And I encouraged her that, well, she functions by taking to give. Elmondtam neki, hogy mi úgy működünk, hogy vennünk kell és tovább adnunk. As we all function. Így működünk mi, emberek. And all of us function according to love. És a működésünkhöz elengedhetetlenül szükséges a szeretet. Right? Where we take love, Szeretetet veszünk, and we give love. és tovább adjuk. And as long as the channel is free, amíg ez a csatorna szabad és működik, I can freely take and I can freely give. Szabadon tudok szeretetet venni és tovább adni. Well, things function well. A dolgok jól működnek. But if something blocks up the channel, de hogyha valami elzárja ezt a csatornát, well, now there's problems. akkor problémák adódnak. And Michelle could not love her mother. Michelle nem tudta szeretni az édesanyját. Because how her mother was behaving. Azért, ahogy az édesanyja vele viselkedett. And again, she had resentment towards her mother. Gyűlölte az édesanyját. And love does not resent someone else. A szeretet nem létezhet együtt a gyűlölettel. And love does not love them. És nem lehet valakit nem szeretni. Right? And so I knew this was a problem. Tehát tudtam, hogy ez számára probléma. And so I encouraged her that she needed to love her mother. Bátorítottam, hogy próbálja meg szeretni az édesanyját. And she needed to resolve this resentment with her. Meg kellett oldja ezt a gyűlöletet, fel kellett oldania ezt a gyűlöletet, amit iránta érzett. And so I suggested how she could do so. Javasoltam számára, hogy hogyan tehetné ezt meg. At the beginning of her time with us, az elején, a kezelések elején we got blood work. Vért vettünk tőle. And her cancer markers were high. A rák markerei nagyon magasak voltak. And at the end of her time with us, in about 2 weeks, a 2 hetes kezelés végén viszont her cancer markers were in the normal range. A rák markerek a normális szintre süllyedtek. And she had a lot more energy. Sokkal több energiája volt, jól érezte magát. She was now starting to jog a little bit. Kezdett már szaladni is. And she was very excited. És nagyon örvendett az egészségi állapotának. 2 months later, 2 hónap múlva viszont she told us that half of the tumors were gone. 2 hónap után elmondta, hogy egy újabb vizsgálat kimutatta, hogy a daganatainak fele eltűnt. And the remaining tumors were smaller. És a megmaradt daganatok kisebbek, mint amilyenek voltak azelőtt. So she's in the pathway of healing. Tehát a gyógyulás útján volt. And so she's woohoo. Nagyon örvendett ennek. Right? And of course we're happy for her as well. Természetesen mi is örvendtünk a sikerének. Now 2 months after that, de 2 hónappal később she calls, újból felhívott, and she's sad, szomorú volt, because her cancer markers are back up. Azért, mert a rák markerei újból magasak voltak. So I talked to her. Beszélgettem vele. Are you still on the diet?
Folytatod a diétádat? Yeah? Igen. You still doing the lifestyle? Az életstílusod Yeah. ugyanolyan? Igen. Yeah? Are you still taking the herbs? Használod a táplálékkiegészítőket, a Yeah. gyógynövényeket? Are Igen. you still doing the hydrotherapy? Folytatod a vízkurákat, a hidroterápiát? Yeah? Igen. Yeah, she's doing it all. Mindent ugyanúgy tett, mint addig. So what's the problem? Akkor mi a probléma? Her mother came back home. Hazajött az édesanyja. And her mother is still her mother. És az édesanyja mindig édesanyja marad. And her mother still behaves how her mother behaves. És úgy viselkedik, ahogy addig is viselkedett. So there was conflict. Konfliktusok voltak köztük. There was resentment. A gyűlölet visszatért. And now her cancer markers are going back up. És a rák markerei újból magasak voltak. Right? And so I counseled with her again. Újból beszélgettem vele. Right? And My laptop died. even though it's plugged in. Julia went home. All right. So Okay. so no power, huh? Je stricat alimentatorul. Ai un alt laptop sau ai alt alimentator? Yes. Lenovo. E același. No. No, Too big. doesn't fit. No. Okay, we'll do without. Yes. All right. So you get English. Unless you want to Sorry? put it on here. No, we cannot split it in 3 ways. Ah, all right. So, where was I? Cancer markers came back up. Oh, yeah. Yes, so you could see in her case the connection between what was going on in her mind and what was going on in her body. Tehát ezen az eseten láthattuk, hogy ami a gondolatában történt, hogyan befolyásolta a testét. Right? She was, and so I counseled with her. She got back on the right track. Tanácsadást tartottam vele, visszajött a megfelelő útra, And next thing, her cancer markers are back down. és a rák markerei újból lecsökkentek. Right? And some people say, what are you saying? Is it all in my mind? Itt gondoltok, mindez csak a gondolatunkban történt? And the answer is no. There's very real things going on in the body. Nem, hanem a testben történnek bizonyos dolgok. I mean, she really had 11 tumors in her abdomen, Neki volt 11 daganat a hasüregében, right? But the foundation of the issue was when it was in her mind. de a dolognak az alapja a gondolatában történt. And when that issue was resolved, És amikor azt a dolgot megoldotta, then the cancer started going away. akkor a rák kezdett visszahúzódni. Right? We'll call him Doug. Egy másik eset, Right? nevezzük Dánielnek. Right? What's that, Daniel? Daniel. Daniel. All right, we'll call Doug him Daniel. doesn't sound That good to me. Doesn't matter. Daniel, right? He's a friend of mine, Barátom volt, and he never was my patient, but his wife came to our lifestyle center. ő nem volt a páciensem, de a felesége keresett meg a szanatóriumnál, And he came and visited her one day and listened to one of the lectures. eljött és meghallgatta az egyik előadásomat. Right? And he was interested, so we had a conversation. Beszélgettünk, And I recommended that he get my book. javasoltam, hogy a könyvemet vegye meg, And so he did. meg is vette, And 4 months later, he and his wife Telegram. began to read it. numai pe Telegram poți să-ți trimit. Right? And so 4 months later, he began to read the book. 4 hónappal később elkezdte olvasni a könyvet. Right?
And he was very interested in it. Nagyon érdekelte, And so he began a book club with the book. és elindított egy könyvklubot ezzel a könyvvel. And then he was going through the book club, and the third time going through the book club, he realized something. Mikor harmadszor olvasta el a könyvet, akkor rájött valamire. He realized that there was an unresolved issue between himself and a former coworker. Rájött arra, hogy közte és egy előző munkatársa között volt egy megoldatlan probléma. Right? And he had some guilt associated with how he had treated them. Önvád volt benne azért, ahogy bánt vele, And some resentment towards how they had treated him. és volt benne bizonyos gyűlölet is azért, ahogy vele bántak. And he realized that he needed to resolve this. Rájött, hogy ezt meg kell oldania. Because here was a person that he could not love. Azért, mert ezt a személyt ő nem bírta szeretni. And he needed to be able to love them. És rájött arra, hogy szükség neki szeretni ezt a személyt. And so he went about resolving issues Kezdte megoldani a problémát, and speaking with the individual. elbeszélgetett azzal a személlyel, And then he realized something happened to himself. és észrevette, hogy valami történik benne. Now, I didn't know it, but he was struggling with an autoimmune disease. Én nem tudtam, hogy neki van egy egészségi problémája, de volt egy autoimmun betegsége, And he had a disease where the immune system was destroying the colon. egy olyan autoimmun betegsége volt, amikor az immunrendszer károsítja, tönkreteszi a vastagbelet. Right? And so he had started with, trying to change his lifestyle and then some natural remedies. Próbálta megváltoztatni az életstílusát, kipróbált bizonyos természetes gyógymódokat, But it wasn't working so well. de nem igazán segítettek, So he started taking some medications. ezért gyógyszert kezdett szedni, And then he started having stronger medications. aztán erősebb gyógyszereket szedett, Right? And next slide. And anyway, so there we go. Woo-hoo. Right. So he was taking a lot of heavy medication to try to keep his condition under control. sok erős gyógyszert szedett, próbálva az egészségi állapotát valahogy kordában tartani. Well, when he resolved issues with his coworker, Amikor sikerült neki megoldania ezt a feszültséget a munkatársával, his autoimmune condition went away. az autoimmun problémái megoldottak, Right? And he was excited. és ettől nagyon lelkes lett. And we're friends and we communicate and it's still gone. Barátok vagyunk, azóta is tartjuk a kapcsolatot, és meg van gyógyulva. And that's been years now. És ez sok évvel ezelőtt történt. Now, Amy, Egy másik eset, Amy, she had really bad eczema of her hands, nagyon komoly ekcéma volt a kezein. right? And they would crack and bleed. Megrepedezett a bőre, vérzett, And she would wear gloves with cream in it to try to keep it from bleeding. próbált kesztyűt hordani, krémezte a kezét, hogy ne vérezzen. Washing dishes was horrible because it gets wet and then it dries out and it cracks even more. A mosogatás borzalmas volt számára, olyankor kiszáradt a keze, és még jobban megrepedezett, és Right. nagyon fájt. She had little children and taking care of them and even changing diapers was very hard. Kisgyerekei voltak, nagyon nehéz volt gondoskodni róluk, pelenkát cserélni. And she had she had tried all sorts of natural remedies. Mindenféle természetes gyógymódot kipróbált. She was one where she was not going to take any medication no matter how she thought it would help. Úgy gondolta, hogy nem szed semmilyen mesterséges gyógyszert, bármilyen rossz lesz is a helyzete. So she tried pretty much every natural remedy. Ezért szinte minden természetes gyógymódot kipróbált, amihez hozzáfért, And nothing really worked. de semmi nem működött. So in talking with her, Beszélgetés közben I came to find out that, her parents did not approve of her life right now and her marriage.
Megtudtam, hogy a szülei nem helyeselik a házasságát és azt az életstílust, amit most folytat. Right? And her parents had kind of cut her off. Megszakították vele a kapcsolatot. Right? And she was having struggles in her marriage at the time. Ugyanakkor a házassága sem ment jól. Right? And we talked about this. És elbeszélgettem vele erről. And the fact that she felt like she was cut off from her parents. Az, hogy ő úgy érezte, hogy elszakadt a szüleitől, Right? And what position they were taking in her life. és milyen álláspontra helyezkedtek az életében vele szemben. And the difficulty in trying to control her husband. A nehézsége annak, hogy a férjét tudja befolyásolni, vagy ellenőrizni, uralni. And so we talked about how things should be. Elmondtam neki, hogy hogyan kellene a dolgok működjenek, And how she could be free from these things. és hogy tudna felszabadulni ezektől a dolgoktól. And you could see in her hands how well she was doing. És a kezein láttam, hogy mennyire értette ezt meg. Because at the times when she was doing well in her mind and not being stressed or in conflict, Olyankor, amikor helyre tudta tenni a gondolatait, és megszűnt a konfliktus benne, her hands would clear up. a kezei meggyógyultak. And when she got out of that good mindset, Amikor valahogy kikerült ebből a helyes gondolkodásból, then you'd see the eczema coming back. akkor az ekcéma visszatért. Right? So she had a good thermometer for how well she was doing in her mind. Tehát az egy nagyon jó hőmérője volt a gondolatainak. Right? Frank came to me and he was struggling with addictions. Egy másik eset, Frank függőségei miatt keresett meg. Right? A number of them. Több függősége volt, amivel küzdött, And he wanted freedom. és szabadulni akart tőlük. And he didn't know how to be free. Nem tudta, hogyan tehetné. And he did not know that a lack of love is the cause of addictions. Nem tudta, hogy a függőségeket a szeretet hiány okozza. And at its foundation, every addiction has a lack of love. Minden függőségnek az alapja a szeretet hiány érzete. So if you can't control how you eat, Ha nem tudod ellenőrizni az étvágyadat, if you can't control your shopping, ha nem tudod ellenőrizni a vásárlási vágyadat, if you have to run to, things to kind of pacify yourself, ha bizonyos dolgokhoz kell folyamodnod ahhoz, hogy megnyugtasd magad, then there's a missing a need for love. azt jelenti, hogy hiányzik neked a szeretet. And so we talked about that. Elbeszélgettem vele erről. And we talked about how he can obtain that love. Beszéltünk arról, hogy hogy lehet ezt a szeretetet megszerezni, And that not only does he need to take it, but he needs to give it as well. hogy nem csak vennie kell a szeretetet, hanem tovább is kell adni. And he and his wife were separated, living in two homes. Frank és a felesége el voltak válva, külön éltek, Right? And he had a lot of not good feelings towards his wife, sok rossz érzés volt benne a felesége iránt, and those needed to be resolved. és ezeket meg kellett oldani. So we talked about how to do so, Beszélgettem vele arról, hogy hogyan tehetné ezt meg, and Frank is enjoying freedom from his addictions. és Frank megszabadult a függőségeitől. I'll call her Deborah. A következő eset Deborah. Right? Not her real name, but she had an autoimmune arthritis. Ez nem az igazi neve, de az arthritis-a, az arthritis-e, a reumája igazi volt. Right? And she had gotten to the point where she couldn't even open a doorknob. Olyan súlyos volt már a helyzete, hogy nem tudta a kilincset lenyomni. She would spend most of her time in bed. Az ideje nagy részét ágyban töltötte. The children had to take over the responsibilities of the home. A gyerekek kellett átvegyék a házi teendőket. And she was divorced at the time. El is volt válva abban az időben. And she wasn't sure how she was going to continue to support the family if she got so debilitated that she couldn't work. És nem tudta elképzelni, hogy tudja eltartani a családját, hogyha annyira leromlik, hogy már nem bír dolgozni. And she was taking a number of things to try to treat it, but it wasn't getting better. Sok mindent próbálta kezelni az állapotát, de nem jött helyre. And then she ran into information that helped her to realize what's going on in her mind might be behind all of this.
Aztán hozzájutott egy olyan információhoz, amiből megértette, hogy ami az elméjében, a gondolatában történik, az befolyásolhatja a testét. And that there's a fundamental law of all nature. És azt is megtudta, hogy van egy alapvető törvénye a természetnek, That law is that we must all take és a törvény kimondja, hogy mindannyian vennünk kell in order to have, azért, hogy rendelkezzünk vele, in order to give. és tovább tudjuk adni. And if that gets blocked, És hogyha ez a folyamat problems come. megáll, elzáródik, akkor problémák lesznek. And she could not love her ex-husband Ez a nő nem tudta szeretni, Deborah nem tudta szeretni a volt férjét, because he had left her as a single mother with 4 children. azért mert ott hagyta őt 4 gyerekkel. And she was encouraged to also take in order to give, Bátorítottuk, hogy vegyen ahhoz, hogy adni tudjon, and how she could be free. és hogyan tudna felszabadulni. And so she started putting these things into practice. Ezeket a dolgokat kezdte gyakorolni, And in about 3 weeks, there was a significant improvement in her condition. és 3 hét alatt az állapota szemmel láthatóan javult. And today, no sign of the condition. Mára egyáltalán nincs semmilyen jele a reumájának. And I've also had the privilege of counseling with individuals that have been through infidelity. Volt alkalmam beszélgetni olyan házaspárokkal, akik átmentek hűtlenségeken. And you know that's a hard one for a marriage to handle. Tudjátok, hogy ez egy nehéz dolog, amit a házasságban meg kell oldani. But how can you get over that resentment, that bitterness, the guilt, and have a healthy relationship? De hogyan tudsz lemondani erről a gyűlöletről, ami ilyenkor felébred, és hogy tudod meggyógyítani a kapcsolatodat? It seems impossible, Lehetetlennek tűnik, but it's not. és mégsem az. And I've seen relationships come back together and be wonderful. Láttam kapcsolatokat, amik teljesen helyreálltak, és csodálatosak azóta. So what's the solution? Tehát mi a megoldás? Right? Now, if you haven't been here through the week, Hogyha nem voltunk itt a hét elején, then I have to catch you up a little bit, kell egy kis ismétlést tartanom. right? Every one of us needs love, Mindannyiunknak szükségünk van szeretetre. right? And if you have a need, the need cannot be supplied by something that's of the same kind. Hogyha nekünk szükségünk van valamire, azt a szükségletet nem tudja betölteni egy hozzánk hasonló lény. Right? You need food, Ha táplálékra van szükségem, but you don't go to the store to buy another person to eat. nem egy személyt veszek meg a boltban, hogy megegyem. Right? If every person ate another person, then eventually there would be no people. Ha mindenki megenne valaki mást, akkor hamarosan kifogyna az emberiség. Right? And you don't go to another person for your need of oxygen or water or anything else that you need. Oxigénért, vízért és egyéb fizikai szükségleteinkért sem egy másik emberhez megyünk, hogy betöltse. You need those things, but it must come from something other than your own kind. Nekünk szükségünk van ezekre a dolgokra, de nem egy hozzánk hasonló személytől kapjuk meg őket, hanem valami mástól. But we also need love. De szükségünk van szeretetre is. Acceptance and harmony and belonging. Szükségünk van elfogadásra, összhangra, hovatartozás érzésre, Right? And everybody needs those things. és mindenkinek szüksége van ezekre a lelki szükségletekre. And the reality is that you cannot get those things from somebody of your own kind. És a valóság az, hogy ezeket a dolgokat nem kaphatjuk meg egy hozzánk hasonló személytől. Because every person needs those. Azért, mert mindenkinek erre van szüksége. So if you need love, Ha neked szükséged van szeretetre, and somebody goes to you in order to get their love, és valaki hozzád megy, hogy szeretetet kapjon tőled, well, that's not going to work out well. ez nem működhet. And if they need love, Ha a másik embernek van szüksége szeretetre, and you go to them to get love, és te azért mész hozzá, hogy tőle kapjál well, that's not szeretetet, going to work out well. az szintén nem működhet. And if everybody who needs love is going to somebody else who needs love, it's not going to work out well. És ha mindenkinek szeretetre van szüksége, és a másik embernél keresi, akinek szintén szeretetre van szüksége, akkor hogyan találhatná azt meg? Right? So there must be a source of love, Tehát kell léteznie a szeretetnek egy forrásának, or else we're all dead. mert ha nem, mind meghalnánk. Right? And the source cannot be human. A forrás nem lehet ember. But we need a love that is full and constant.
Nekünk szükségünk van egy olyan szeretetre, ami teljes és állandó. We need a love that is unselfish and personal. Olyan szeretetre van szükségünk, ami önzetlen és személyes. So the source of it must be all of those things. Tehát annak a forrása kell rendelkezzen mindezekkel a dolgokkal. We need respect and understanding and acceptance. Szükségünk van megbecsülésre, megértésre, And so the source must be those things. és a forrás kell rendelkezzen ezekkel. But the source must not need what it gives. És a forrásnak nem lehet szüksége arra, amit adnia kell. So it has it, it gives it, but it doesn't need it. Tehát egy olyan valaki kell legyen, aki rendelkezik azokkal, és nincs neki magának szüksége rá. Right? And as we Rájuk. looked at earlier this week, A hét elmúlt részén foglalkoztunk ezzel, well, I call that source God. és megneveztük azt a személyt, hogy Isten. Right? Who has everything that we need. Ő rendelkezik mindazzal, amire nekünk szükségünk van. Who is love. Ő maga a szeretet, Who cares for us. ő törődik velünk, Right? And God did not create creatures so that they could fulfill his needs. Isten nem azért teremtett lényeket, hogy azok betöltsék az ő szükségletét, He created creatures so that he could fulfill their needs. hanem azért teremtett lényeket, hogy Isten tudja betölteni az ő szükségleteiket. Right? He is completely unselfish and everything that he does is for the good of others. Ő teljesen önzetlen, és mindent, amit tesz, mások javáért teszi. But as we've looked at this week, there have been those that have accused God of being different. Beszéltünk arról is, hogy egyesek vádolták Istent, hogy ő nem ilyen. Right? And there have been questions in people's minds about, okay, well, what God is really like. És az emberek elméjében felmerült a kérdés, hogy milyen is Isten tulajdonképpen. Right? And one of the accusations that's been made is that God is on the throne and won't come down from the throne because he wants for himself all of this praise and service. Az egyik dolog, amivel vádolták, az, hogy Isten ül a trónján, és nem akar onnan leszállni, azért, mert szüksége van a mások dicsőítésére, Right? And mások szolgálatára. right, so if you have a king on the throne, Tehát, ha van egy király, aki a trónon ül, and the king says, "No, I'm on the throne for your sake, not my sake. és a király azt mondja, hogy én te érted ülök itt a trónon, nem önmagamért, I'm not here selfishly. I actually have your best interest in mind." nem önző módon uralkodok, hanem a te érdekeidet tartom szem előtt, Right? And I'm not holding on to the power because I want the power. nem azért ragaszkodom a hatalmamhoz, mert nekem arra szükségem van. Well, an easy way of answering that question is to step down from the throne and let somebody else take your place. Akkor egy egyszerű módja annak, hogy ezt a kérdést tisztázzuk, az, hogy leszálljon a trónról, és hagyja, hogy más uralkodjon helyette. Right? And so the accuser said, "Okay, if you're unselfish, come down from the throne. I want to take your place." És a vádolója azt javasolta, hogy ha be akarod bizonyítani, hogy önzetlen vagy, akkor szállj le a trónról, és hadd vegyem át én az uralmat. But there's a problem with that. De ezzel van egy probléma. And that is that God is infinitely greater than anything that he makes. A probléma az, hogy Isten összehasonlíthatatlanul nagyobb minden teremtett lénynél. And that what you admire and what you worship, you become like. És mi emberek azzá válunk, amit szemlélünk, amit nézünk. So if God is good and he's loving and he's perfect and he's infinitely great, Hogyha Isten jó, hogyha ő szeretetteljes és hatalmas, végtelen, then if he's the one that I admire, then I become more and more like him. és én őt szemlélem, őt csodálom, akkor egyre inkább hasonlóvá válok hozzá. And if he's to step down from the throne De hogyha ő leszáll a trónról, and let a creature take the throne, és hagyja, hogy egy teremtett lény vegye át a trónt, which is infinitely less than him, aki végtelenül alacsonyabb rendű, mint ő, then it would affect everyone akkor az mindenkit befolyásolni fog, and bring them all down. és mindenkit lennebb fog sülyeszteni. So for their sake, Tehát az ő érdekükben he couldn't step down from the throne, Isten nem szállhat le a trónjáról. right? So he couldn't demonstrate his humility by coming down from the throne. Tehát Isten nem bizonyíthatta az alázatát azzal, hogy lemond a trónról. But how is he going to demonstrate that? Akkor hogyan teheti ezt meg? Well, he's going to
have to have an ingenious plan. Egy nagyszerű tervet kellett kidolgoznia. Right? Now, as we've looked at also before this week, A hét elmúlt napjain beszéltünk még egy dologról, we have a delusion in our mind. arról, hogy nekünk az elménkben egy félrevezetés van, Right? And that delusion in our mind is that we think that we are the source. Ez a tévedés az, hogy mi forrásnak képzeljük magunkat. So we think that we love others with our love. Azt gondoljuk, hogy másokat a saját szeretetünkkel szeretünk. And if I think I love others with my love, Hogyha én azt gondolom, hogy másokat a saját szeretetemmel szeretek, then I have every right to expect them to love me in return. akkor jogosan várom el, hogy ők viszont szeressenek engem. And to the degree to which I invest in them, I expect them to invest in me. És elvárom tőlük, hogy amennyit én beléjük fektettem, annyit kapjak vissza tőlük legalább. Now, what it does is it takes the law and turns it around backwards. De ez a gondolkodásmód a törvényt megfordítja. The law shows that everything first takes in order to give. A törvény kimondja, hogy mindennek előbb vennie kell ahhoz, hogy adjon, But this turns things around and says, I'm going to give in order to take. de ez a gondolkodásmód azt mondja, hogy én adok azért, hogy kapjak. And it doesn't work that way. És ez így nem működik. I mean, you can imagine if you have a hose, a water hose, Képzeljük el, hogy van egy tömlőnk, egy vízcsövünk, is it going to function by first giving water so that it can take water? tud működni úgy, hogy előbb víz jön ki belőle azért, hogy öntözni tudjon, Or is it going to function by first taking water so that it can give water? vagy csak úgy működik, hogy előbb rákapcsoljuk a csapra, hogy onnan vizet tudjon venni, és a másik oldalt kiadni. Right? Clearly, you cannot give what you do not have. Nyilván nem tudjuk azt adni, amivel nem rendelkezünk. And to have something, you must take it first. És ahhoz, hogy rendelkezzünk vele, előbb vennünk kell valahonnan. So it's taking in order to give. Tehát vennünk kell ahhoz, hogy adni tudjunk. And yes, we can give love, Igen, tudunk adni szeretetet, but only if we first take it. de csak úgy, hogyha előbb vettük valahonnan. So if I give love, I don't give my love. És hogyha én ezt a szeretetet adom, akkor nem a sajátomat adom, I give love that came from somewhere else. azt adom, amit valahonnan vettem. And there must be a source of love. Kell létezni a szeretet egy forrásának, So I'm giving away the source's love. tehát én nem a saját szeretetemet adom tovább, hanem annak a forrásnak a szeretetét, amit én vettem. Not my own. Nem a sajátomat. And so if the love I give away is not treated well, Hogyha azt a szeretetet, amit én nyújtok, nem fogadják jól, then it's not an offense against me. az nem fog engem befolyásolni, nem bánt engem, It's not my loss, mert nem az én veszteségem, right? It's against the source. hanem a forrásnak a vesztesége. And as we've looked at before in this week, the source is God, És ahogy ezt megállapítottuk a hét folyamán, a szeretet forrása Isten. right? So how does this come together so that I can be free from the cancer or the autoimmune disease or these things? Mi köze ennek ahhoz, hogy én felszabaduljak a ráktól, megszabaduljak a problémáimtól, és mindazoktól, amikről beszéltünk? Now, I can't fix the delusion with a mind that's deluded. Én nem tudom ezt a tévedést, ezt a félrevezetést helyrehozni egy félrevezetett értelemmel, elmével. But the delusion exists in the place where I govern myself. De a félrevezetés ott van, ahol én önmagamat irányítom. And so God can't fix the problem from outside because the problem is inside. Isten sem tudja ezt a problémát kívülről megoldani, mert a probléma bennem van. Right? So we have a delusion, Tehát van egy félrevezetésünk, and we cannot free ourselves from that delusion. és nem tudjuk megoldani ezt a félrevezetést, Right? And that delusion causes us to harm ourselves and others. és ez a félrevezetés azt okozza, hogy mi ártunk önmagunknak is, és másoknak is. Right? Like somebody under the influence of alcohol and they're drunk and they do stupid things, but they don't really recognize it. Ez olyan, mint amikor valaki részeg és butaságokat tesz, de ezt ő nem tudja. And God cannot get to the place where the delusion is because it's under our control. Isten nem avatkozhat be oda, ahol mi irányítjuk önmagunkat, mert az a saját irányításunk alatt van. Ő önigazgatást adott nekünk.
So the problem can only be fixed in a cooperative work between God and the individual. Tehát a problémát csak úgy lehet megoldani, hogyha az illető személy együttműködik Istennel. Right? And so this requires man to bind himself, there you go, to bind himself to God. Ez megköveteli az embertől, hogy összekösse magát Istennel, But he has a delusion that keeps him from doing so. de ez a tévedése, ez a félrevezetése őt megakadályozza ebben. So that delusion doesn't allow this to happen. Az önállítás ezt nem teszi lehetővé. So God must have a plan where he takes the problem inside of himself somehow. Tehát Isten ki kellett dolgozzon egy olyan tervet, hogy ezt a problémát önmagába tudja venni. Right? A person that has this problem. Egy személyen keresztül, aki rendelkezik ezzel a problémával, That can somehow connect to the source. Aki tud kapcsolódni a forráshoz, Who through that connection can fix the internal problem. Aki ezen a kapcsolaton keresztül meg tudja oldani ezt a belső problémát, That can take the delusion and put it to death. halálra tudja adni ezt a tévedést, ezt a félrevezetést, And restore or recreate the nature without the problem. és létrehoz egy új életet, egy új természetet, amelyben nincs jelen ez a probléma. Right? So this is what needs to be fixed. Tehát ezt kell megoldani. But how? De hogyan? Well, we get that problem by inheritance. Mi ezt a problémát örököltük, Right? So we have a father and a mother, van apánk és anyánk, and they have genetic information, physical information, ők rendelkeznek fizikai információval, genetikai információval, and that is passed on to me, amit átadnak nekem, right? And half of the information that makes up my body comes from father, and half of it comes from mother. annak az információnak fele, ami a testemet létrehozza, apámtól származik, a másik fele édesanyámtól. And my physical characteristics are what I get from mom and dad. És a fizikai jellemzőimet az a genetikai információ határozza meg, amit én a DNS-sel kapok, a kromozómákkal kapok apámtól és anyámtól. Right? But we don't just resemble mother and father in our physical form. De mi nem csak fizikailag, külsőleg hasonlítunk anyánkra és apánkra, We resemble them also spiritually. hanem a lelki természetünkben is. Right? We have some of the same problems that mother has, and we have some of the same problems that father has. Rendelkezünk ugyanazokkal a problémákkal, amivel apánk és anyánk rendelkezett. Now, we don't have all of father's problems and all of mother's problems, Nem kapjuk meg mind az apánk problémáját, sem az anyánkét mind, because we get half of our spiritual information from father and half of it from mother. azért, mert a lelki információnknak felét kapjuk apánktól, és a másik felét anyánktól. Right? Love is not chemical. A szeretet az nem egy kémiai anyag, There's no chemical formula for it. nincsen kémiai képlete, And neither is acceptance or belonging. és nincsen képlete az elfogadásnak és a hovatartozásnak sem. They're immaterial. They're spiritual. Ezek nem anyagi természetűek, hanem lelki természetűek. Right? And you and I have an immaterial or a spiritual part of our being. Neked és nekem van egy lelki részünk. Right? You do not just have a body, but you have a spirit as well. Nem csak testünk van, hanem lelkünk is van. Right? And the two come together forms you. Ez a kettő együtt alkotja a személyünket. Like software and hardware makes a computer. Úgy, ahogy egy számítógépben a hardware és a szoftver együtt alkot egy működőgépet. Right? If you have one or the other, nothing works. Hogyha csak az egyikkel rendelkezünk, az nem tud működni. But when the two are together, then it works. De amikor a kettő együtt dolgozik, akkor működik. Now, your father had a spirit and your mother had a spirit. Édesapádnak is volt egy lelke, vagy van egy lelke, és édesanyádnak is. And just like you get half of father's physical information, you get half of father's spiritual information. És úgy, ahogy megkaptuk a fizikai információnk felét apánktól és felét anyánktól, úgy a lelki információkat is megkaptuk felét apánktól, felét anyánktól. Right? And same with your mother. Right? And your father De apánknak got from his parents the delusion, szintén volt egy ilyen öröksége a szüleitől, this false identity az a hibás
azonosságtudat, identitás, amit a szüleitől örökölt, that I'm the source, hogy ő forrás. right? And all the complications that come with it. És mindezzel kapta azt a sok komplikációt, ami ezzel jár. And your father passes that on to you. Ezt apánk átadta nekem. And your mother has that as well. Édesanyánknak is ugyanez az állapota volt, And she passes that on to you. és ő is átadja ezt nekünk, And from little, you've got it. és ezt lassanként megkapjuk, And you grow up with it. ezzel növünk fel, And you become an adult with it. és ezzel válunk felnőtté. Right? And so this came all the way back from when Adam and Eve ate that fruit. És ezt vissza lehet így vezetni az öröklés során Ádám és Éváig, And that became a problem in their spirit. akik vétkeztek, és ezt a bűnös természetet továbbadták, átörökítették nekünk a lelkükben. That got passed on to their children. Átadták a gyermekeiknek, And it got passed on to their children. ők átadták a gyerekeiknek, Right? And so what God needed is God needed someone to come into this line of inheritance. és Istennek szüksége volt valakire, aki be tud lépni ebbe az örökségi vonalba, To in the same way get the problem inside of themselves, és ezt a problémát önmagába vegye, but not only have the problem. de ne csak ezzel a problémával rendelkezzen. Because if you only have the problem, you can't fix the problem. Azért, mert hogyha csak a problémával rendelkezel, akkor nem tudod megoldani azt. Right? If all you have access to is a corrupted operating system, Hogyha egy számítógépnek hibás az operációs rendszere, you cannot fix it by its own corrupted operating system. azt nem tudod megoldani a saját hibás operációs rendszerével. So, God must have a man who comes into this inheritance, Istennek szüksége volt egy emberre, aki ezt az örökséget megkapja, who from one parent receives the problem, aki az egyik szülőjétől problémát, and from the other parent receives the solution. és a másik szülőjétől örököli a megoldást. Right? Jesus has a saying, and that is that a good tree does not bear bad fruit, and a bad tree does not bear good fruit. Jézus azt mondta, hogy rossz fa nem hozhat jó gyümölcsöt, sem jó fa nem teremhet rossz gyümölcsöt. So if you've got a parent that only has the problem, well, that's what you're going to get. Hogyha olyan szülőnk van, aki rossz gyümölcsöket termett, akkor mi is azt örököljük tőle, és rossz gyümölcsöket termünk. And if you have a parent that does not have a problem, well, you're not going to get a problem from them. De ha van egy olyan szülőnk, aki nem terem rossz gyümölcsöket, akkor nem fogjuk örökölni a rossz gyümölcsöt tőle, mert nincs honnan. So Jesus got the false identity from mother, Tehát Jézus megkapta a rossz identitást az édesanyjától, and the true identity from the father. és megkapta a helyes identitást atyától. So again, he got half of his genetic information and half of his spiritual information from his mother. A genetikai információjának, a fizikai lényéhez megkapta az édesanyjától, tőle kapta meg a lelki információinak is felét, But that couldn't be all, de ez nem volt elég, because if he only got genetic information from his mother, he would only have an X chromosome and he could only be a woman. mert hogyha Jézus minden információját az édesanyjától kapta volna, akkor csak X kromoszómával rendelkezett volna, és nő lett volna. Right? So he had to have Y chromosome from somewhere, Kellett kapjon egy Y-kromoszómát valahonnan, and so he got that from his heavenly father. és azt Istentől kapta, az ő mennyei atyától. Who it's very easy to create this because he made Adam and Eve in the first place. Istennek ezzel nem volt semmi problémája, hát Ádámot és Évát is ő teremtette meg. So half of the information that's used to make his body came from his mother and half came from his father. Tehát Jézusnak a testéhez és a lelkéhez az információnak felét atyától kapta, másik felét meg földi anyjától. And half of the spiritual information that made up his spirit came from his mother and half came from his father. Úgy, ahogy a fizikai információnak felét atyától és anyjától kapta, a lelki információinak is felét mennyei atyától, felét meg édesanyjától, Máriától kapta. And from his mother, he got the accumulation of 4,000 years of mutations and problems genetically. Anyjától megkapta azokat a genetikai mutációkat és problémákat, amik 4000 éven keresztül kialakultak az emberben. But from his father, De perfect. atyától egy tökéletes testet kapott. Right? Perfect.
Tökéletes. Because a good tree can only produce good fruit. Azért, mert egy jó fa csak jó gyümölcsöt teremhet. And behind all of this, he was also fully God. És mindezek mögött ő teljesen Isten volt. Right? With the false identity and the true identity. Benne megvolt a hibás azonosságtudat és a helyes identitás is. And it is by your identity that you attach to your source. És mi az identitásunkon keresztül kapcsolódunk a forrásunkhoz. If you have the false identity, you are going to attach to people as your source. Hogyha hibás identitásunk van, akkor emberekhez fogunk kapcsolódni forrásnak. And if you have the true identity, then you will attach to God as your source. De hogyha helyes azonosságtudatod van, akkor Istenhez fogsz kapcsolódni, és őt tekinted forrásnak. So from the true identity that he received from his father, he connected with his father even from conception. Jézus fogantatásától kezdve annak a helyes identitásnak köszönhetően, amit atyától örökölt, az Atya Istenhez kapcsolódott. And he remained connected throughout his entire lifetime, even though he was tempted many times to disconnect. És vele maradt kapcsolatban, annak ellenére, hogy többször volt kísértve, hogy váljon le róla. So, now let's see what plan God put in place in order to fix this problem. Nézzük meg, hogy milyen tervet készített Isten azért, hogy ezt a problémát helyrehozza. Now, if you're God and you exist in all time and space, Hogyha Isten vagy, és öröktől fogva létezel mindenhol a világegyetemben, then Earth is really small. akkor a Föld az egy parányi porszem. Very small. Nagyon kicsi. I mean, if you look at it on the size of stars and galaxies and so on, I mean, you can hardly find us out there. Hogyha a Földet a megfelelő perspektívában nézzük, a világegyetemek, galaxisok méretéhez viszonyítva egy parányi valami. So, when human beings rebelled against God, Amikor az ember fellázadt Isten ellen, it would have been very easy for God to just, gone. Isten számára nagyon egyszerű lett volna az embert megsemmisíteni. Very easy, Nagyon egyszerű. right? Adam and Eve, gone. Ádám és Évát egy pillanat alatt el tudta volna tüntetni. Or the whole Earth, gone. Az egész Földet meg tudta volna semmisíteni. Or the whole solar system, gone. Vagy a naprendszerünket is egy pillanat alatt el tudta volna pusztítani. Or the Milky Way galaxy, gone. Az egész tejútrendszert meg tudta volna semmisíteni. It'd be very easy. Isten számára az egyszerű lett volna. But remember, God did not create creatures so that they could supply his needs. De emlékezzünk, Isten nem azért teremtett teremtményeket, hogy azok töltsék be az ő szükségleteit, He created them so that he could fulfill their needs. hanem azért, hogy Isten töltse be a teremtett lények szükségleteit. He didn't make them so that they could love him, Nem azért teremtette őket, hogy ők szeressék Istent, but so that he could love them. hanem azért, hogy Isten szeresse őket. And he truly loved them. És Isten igazán szerette teremtményeit. And so when they rebelled against God, Amikor ők fellázadtak Isten ellen, he put a plan together so that they wouldn't have to, that they wouldn't die in the end. Isten egy tervet készített, hogy az ember ne pusztuljon el örökre, He could make a way in order to try to keep them, hanem lehetővé tette számukra azt, hogy meg tudja őket tartani, to preserve them. meg tudja őrizni őket. But in order to do so, he had to become one of them. De ahhoz, hogy ezt meg tudja tenni, Istennek emberé kellett válnia. He needed to live in their life, Szükséges volt az, hogy az életükben éljen, right? But a life that is perfect. és egy olyan életet éljen, ami tökéletes. And then to do something very interesting, És aztán valami nagyon érdekest kellett tennie, and that is exchange his life with ours. az életét el kellett cserélje a mi életünkkel. So, when we look at the life of Jesus, Tehát amikor Jézus életét szemléljük, he was perfect. ő tökéletes volt. I mean, just beautiful. Perfect in his words and actions and even his thoughts. Jézusnak cselekedetei, gondolatai is tökéletesek voltak. He never took anything personally from what others said and did. Ő semmit nem vett személyesen abból, amit mások vele tettek. He recognized that what they said and did was their issue. Jézus felismerte, hogy amit az emberek vele tesznek, az az ő problémájuk. And he didn't come to represent himself, but he came to represent his Father's love. És Jézus nem önmagát akarta az embereknek bemutatni, hanem az ő atyának a szeretetét. Remember, God could not prove that he was humble and loving by remaining on the throne.
Emlékszünk, Isten nem mutathatta be azt, hogy ő alázatos azzal, hogy a trónon maradt. And so Jesus came as a person Tehát Jézusnak kellett jönnie, mint egy személy, to reveal to others what the character of God was like on the throne. hogy bemutassa az emberiségnek azt, hogy milyen a jelleme annak a uralkodó Istennek, aki a trónon van. So that Jesus was humble. Jézus alázatos volt. That he stepped aside and let others have the higher place. Jézus hátra tudott lépni, és engedte, hogy másé legyen az elsőbség. That he sacrificed himself for the sake of others. Feláldozta magát másokért. And in his life he could reveal the love of God in a way that God could not do it on the throne. Jézus életén keresztül ki tudta nyilatkoztatni Istennek a jellemét úgy, ahogyan azt Isten nem tehette meg az emberrel szemben a trónon ülve. And he was perfectly selfless. Isten, vagy Jézus tökéletesen önzetlen volt. Everything he did was for the sake of others. Mindent, amit tett, másokért tette. He responded perfectly to everything that ever was said and done to him. Tökéletesen válaszolt mindenre, amit vele tettek. He had a good influence on everybody around him. Jó befolyása körülötte. He had power to do the good and avoid the evil. Hatalma volt jót tenni és elkerülni a rosszat. And he had no spiritual baggage. És nem voltak lelki terhei. No hatred, no resentment, no guilt. Nem volt benne gyűlölet, nem utált senkit, nem voltak önvádai. And he had the true identity that he was a child of God. Rendelkezett azzal az igazi identitással, hogy ő Isten gyermeke. And by that he remained connected to his Father. És ezen keresztül kapcsolatban maradt atyával. And he had the false identity that I'm the source. Rendelkezett azzal a hibás identitással is, hogy ő forrás, Which he never lived by. amit az anyjától kapott, de ő soha nem élte azt ki. And his is a life that can continue. És az ő élete egy olyan élet, ami folytatódhat. Right? Because if a life is without dysfunction, Mert hogyha egy életben nincsen hibás működés, then it's a life that can continue. akkor az egy örök élet. Right? And what he did is he took my life and your life, all of our lives, as his own. Jézus vette az én életemet és a te életedet önmagára, Right? And he put the problem to death in himself. He put the problem to death in himself. No, I know, motorcycles. és Jézus ezt a problémát megölte, megöldökölte önmagában. Right? And in exchange, Ezért cserébe he was going to take our lives. elveszi a mi életünket. Now, my life is a little different than his. Az én életem egy kicsit más, mint az övé. He's perfect, I'm not. Ő tökéletes, én nem vagyok az, In fact, I'm very imperfect. hanem nagyon tökéletlen vagyok, bűnös. Right? Quite the opposite. Épp ellenkezője, mint ő. He took nothing personally. Ő semmit nem vett magára személyesen, I take everything personal. én mindent személyesen magamra veszek. Right? He was unselfish. Ezek megsebeznek engem. I'm selfish. Ő önzetlen volt, én önző vagyok. Right? He responded perfectly to everything. Ő tökéletesen válaszolt mindenre, I don't respond well. én nem válaszolok jól. And when I don't respond well, És amikor nem válaszolok jól bizonyos dolgokra, I hurt others. akkor megbántok másokat. Maybe I don't mean to, Lehet, hogy ezt nem akarattal teszem, nem but I do it szándékosan, anyways. de megteszem. And so I find myself a perpetrator. Tehát észreveszem, hogy elkövetek bizonyos dolgokat. And also, others have done things to me, Mások is követtek el bizonyos dolgokat velem szemben, and I see myself as a victim. és emiatt áldozatnak látom magam. Now, victimhood is not what happens to you. Az áldozat státus az nem velem történik, Victimhood is what you think about what happens to you. hanem annak a következménye, amit én gondolok arról, hogy mi történik velem. So some event may come and go, Lehet, hogy ez jön és megy, but what I think about that event continues. tehát az esemény, a cselekvés elmúlt, de amit én gondolok róla, az velem marad. So the trauma may have been 20 years ago, Lehet, hogy a trauma 20 évvel ezelőtt but it történt, continues to exist in my mind by how I think of it. de a gondolatomban ott marad azért, mert állandóan foglalkozom vele.
And it's only the victim themselves that can let go of the victimhood. Egyedül az áldozat az, aki el tudja engedni ezt az áldozati státust, But they don't hold on to it because they want to. de ők nem szándékosan ragaszkodnak ehhez, They hold on to it because they can't help it. hanem azért ragaszkodnak hozzá, mert nincs választási lehetőségük. And how do you let go? Hogy tudjuk ezt elengedni? Well, we're going there. Erről beszélünk tovább. Jesus had a good influence. I have a bad one. Jézusnak jó befolyása volt, nekem rossz befolyásom van. He had power to do the good and avoid the evil. Neki volt ereje jót tenni és elkerülni a rosszat. And I find myself powerless. Én rájövök, hogy erőtelen vagyok. He had no baggage. Neki nem voltak terhei, I have baggage. én megterhelt vagyok. Lots of baggage. Rengeteg terhet cipelek. Right? And so, if you introduce error into the system, Hogyha a rendszerbe tévedés csúszik, error results in dysfunction, a tévedés hibás működést okoz, and as dysfunction continues, és ahogy a hibás működés folytatódik, it will progress to the point where there is no more function. végül annyira elromlik a helyzet, hogy megszűnik működni. Right? And so the end of a life of error is no life. Tehát egy olyan életnek a vége, ami tele van tévedésekkel, egy nem lét. But God was not willing to leave it that way. De Isten nem akart minket ebben az állapotban hagyni, And so he said, okay, I'm going to take your place. hanem azt mondta, hogy átveszem a helyedet. And so at the very end of his life, Jesus became all of our lives. Ezért élete végén Jézus magára vette mindannyiunk életét. He became our mistakes. Átvette a mi hibáinkat. He became our perpetrator and victim and all of these things. Ő a mi elesett állapotunkat magára vette, ő lett az elkövető, So that he could take the effects of that dysfunction in his own life and put it to death. azért, hogy ennek a hibás működésnek a következményét magára tudja venni, és halálra adja, elpusztítsa. So when he became our lives, then he became sinful. Ezért, amikor Jézus a mi bűneinket magára vette, ettől ő bűnössé vált, annak ellenére, hogy nem követett el bűnt. And he became the one who has taken everything personally. Ő lett az, aki mindent személyesen vesz, és az megsebzi őt. And he became the one that was selfishness. Ő vált az önzővé, Right? He became the perpetrator ő lett az elkövető, and the victim. és az áldozat is. He became the one with the bad influence. Ő lett az, akinek rossz befolyása van. He became the one that was powerless to overcome. Ő lett az, akinek nincs ereje győzni. And he became the one with the baggage. És ő lett az, aki terheket cipel. Not that he gave in to this, Nem azért, mert engedett ezeknek, not that he participated in it, nem azért, mert részt vett ezekben, but that he became it. hanem azért, mert magára vette őket. Right? And he took its result as well. És ő elszenvedte ezeknek a következményét. Right? And he did so that he could not only take our place, Jézus ezt azért tette, hogy nem csak átvegye a mi helyünket, but so that we could take his place. hanem azért, hogy mi át tudjuk venni az ő helyét. Right? So when you and I accept this gift, Amikor te és én elfogadjuk ezt az ajándékot, then we get his life. akkor megkapjuk az ő életét. Not some of it, Nem valamennyit belőle, all of it. hanem teljesen. Right? And so when I accept that gift, Amikor én elfogadom Jézus életét ajándékként, now I'm perfect. tökéletessé válok. Not because I have committed perfection, Nem azért, mert tökéletesen viselkedtem, but because by nature of the gift I become it. hanem ezt ajándékba kapom, azzá válok. Now I become the one who has never taken anything personal, ever. Én leszek az, aki soha semmit nem vettem magamra. And now I become the one who is unselfish. Én válok egy önzetlen személyé. I become the one who has responded perfectly to everything. Én leszek az, aki mindig tökéletesen válaszolt mindenre. Right? I become the one with the good influence, Én vagyok az, akinek jó befolyása van, with the power to do good and avoid evil, akinek hatalma van jót tenni és elkerülni a rosszat, and the one with no baggage. és az, akinek nincs terhe.
So what does this have to do with cancer and autoimmune disease? Tehát mi köze mindennek a rákhoz és az autoimmunbetegséghez? Hold on, we're getting there. Meglátjuk. Now that is a life that can continue. És ez egy olyan élet, ami folyamatos lehet. Right? And this exchange of life for life is made possible by God's love. És ez az élet csere lehetővé válik Isten szeretete által. Right? We didn't make this, God did. Nem mi hoztuk ezt létre, hanem Isten tette, But he won't force it on anyone. de ő nem fogja senkire ráerőltetni. Because love always leaves others free. Azért, mert a szeretet mindig szabadon hagy mindenkit. And so it's offered as a gift. Tehát ezt ajándékba adja. And the gift is accepted by faith. És az ajándékot hit által fogadjuk el. Now what is faith? Mi a hit? Well, it's belief, but it's different than some of the belief we think of. A hit az valami, amiben hiszünk, de mégis különbözik attól, hogy csak egy hiszékenység lenne, mondjam úgy. Right, so it's not faith to believe that this is a computer. Nem követel meg hitet az, hogy én tudjam, hogy ez egy táblagép. Or that this is a flower. Vagy elfogadjam azt, hogy ez egy virág. Right? But if somebody tells me the flower is edible and not poisonous, De ha valaki azt mondja nekem, hogy ez a növény, ez a virág ehető és nem mérgező, then it would be faith that would eat it. akkor már hitre van szükségem, hogy megegyem. Right? I'm not going to because it's pretty. Nem fogom azért, mert nagyon szép. And I don't know if it's poisonous or not. Köszönjük a Passion virágüzletnek. Right? Nem tudom, hogy mérgezője vagy nem. But faith is believing where I'll act upon it when, if it didn't work, something will negatively affect me. Tehát a hit az, amikor én valamit el tudok fogadni, annak ellenére, hogy az nekem árthatna, hogyha nem igaz. Right? So if you live in a jungle village and it has a footbridge across the river, Hogyha én egy dzsungelben élek, ahol a folyón keresztül egy kötélhíd vezet, and it's old, és az régi, well, it's faith that would step onto the bridge and walk across. hitre van szükségem, erős hitre, hogy azon a hídon át tudjak haladni. Right? You put faith in the chair that you sat in. Nekünk hitre van szükségünk ahhoz is, hogy egy széken üljünk. Right? Because if it didn't work, you would fall on the ground. Mert ha nem működne, akkor leesnénk a földre. Right? So how does that work in this situation? De hogy működik a hit ebben a helyzetben? Well, I might look at it and I might go, well, you know what? My life is not perfect. Lehet, hogy azt gondolom, hogy az én életem nem tökéletes, And I sure don't feel perfect right now. és nem is érzem tökéletesen magam. But there's the gift saying, okay, you can be perfect right now. De az ajándék azt mondja, hogy te tökéletes lehetsz éppen itt és most. Because there's the gift of his life, and if you accept it, you have his perfection. Azért, mert ő, Jézus, az életét ajándékba adja neked, és megkaphatod, a tied lehet az ő tökéletessége. And so faith would say, okay, I don't feel like it. A hit azt mondja, hogy én nem érzem magam tökéletesnek, I don't see it, nem látom azt, but okay, I'll believe it. de rendben, elhiszem. Right? I might have guilt because of the things that I have said and done before. Lehet, hogy önvádam van azok miatt, a dolgok miatt, amiket tettem vagy mondtam, But when I come and I accept this gift by faith, de amikor én elfogadom ezt az ajándékot hitáltal, I acknowledge that Jesus took my place. tudatosul bennem az, hogy Jézus elfoglalta az én helyemet, So he becomes the one who said and did those things. tehát ő vált azzá a személyé, aki ezeket a dolgokat tette és mondta, It's not my guilt anymore. és az önvád már nem az enyém. It's his. Nem az én hibám, hanem ő átvette azt magára. And faith says, okay, regardless of how guilty I feel, És a hitem azt mondja, hogy mindegy, hogy mennyire hibásnak érzem magam, I accept that that's not me anymore. elfogadom azt, hogy az már nem én vagyok, nem az enyém. And so the guilt is not mine. Tehát a bűnvád nem az enyém. Right? And if I had resentment or bitterness towards somebody because of what they had said and done to me, Hogyha keserűséget, gyűlöletet érzek valaki iránt azért, amit velem tett vagy mondott, and the gift says, okay, Jesus will enter into your life for you, az ajándék azt mondja, hogy Jézus
elfoglalja a te helyedet az életedben, érted, so that he's the one that they said and did those things to, és ő az, akivel ezt tették, vagy akinek mondták, then when faith takes a hold of the gift, amikor a hit megragadja ezt az ajándékot, then it's no longer my bitterness. akkor már nincs bennem keserűség, It's no longer my resentment. nincs bennem gyűlölet, It wasn't against me. nem velem tették, It was against him. Jézus ellen tették. And he already put it to death in himself. És ő ezt önmagában elpusztította, megölte. So they don't owe me anything. Tehát az, aki ezt tette, nem tartozik nekem semmivel. They don't even need to apologize. Nem is kell bocsánatot kérjen érte. I'm free because he took my place. Én szabad vagyok azért, mert Jézus átvette az én helyemet. Right? And this is exactly what Michelle was doing. Michelle ezt a dolgot tette. Right? With her cancer, she was coming to the cross and she was accepting the life of Christ in behalf of her life. Michelle a kereszthez jött, és elfogadta Jézus életét cserébe az ő életéért. She was accepting that Jesus took her place and that all of those things her mother had done, now she recognized her mother had done those to Jesus. Elhitte azt, hogy amit a szülei, vagy az ő édesanyja vele tett, azt Jézussal tette. And now not being the victim of those things, És mivel már nem érezte magát ezeknek a dolgoknak az áldozatának, she was free to take from God's love and give love to her mother. szabadon vehetett Isten szeretetéből, és adhatta tovább édesanyjának. And when she was free to do so, És amikor ő felszabadult, hogy ezt megtegye, well, now she could begin to heal. elkezdődött a gyógyulási folyamat benne. That's the same thing that Daniel did, Ugyanezt tette Dániel is, right? With his autoimmune condition, az autoimmun betegségével. right? He allowed Jesus to take his place for his part with that coworker. Megengedte, hogy Jézus átvegye az ő helyét ebben a helyzetben a munkatársával kapcsolatban, And take what that coworker had done és Jézus elvette azt, amit a munkatársa vele tett, and exchange his life with the life of Jesus, és ő kicserélte az életét a Jézus életével, so that he no longer had to carry the guilt or the resentment. ezért ő nem kellett már cipelje annak a gyűlöletnek a terhét. And when he let those things go, És amikor elengedte azokat a dolgokat, then his autoimmune disease went away, az autoimmun betegsége eltűnt. right? And each of the different cases that we talked about at the beginning, És azok az esetek, amikről az előadásom elején beszéltem, this was the key of the solution. azoknak ez volt a megoldása. Whether it had to do with them being the victim or the perpetrator, Akár arról volt szó, hogy az illető áldozatnak vagy elkövetőnek érzi magát, the freedom is the same, a szabadság, a felszabadulás ugyanaz. right? Now, when you come and you accept this gift for the first time, Amikor először elfogadod ezt az ajándékot, it's like a child standing up for the first time. ez olyan, mint mikor egy gyerek először feláll, a kisgyerek. It doesn't last long, Nem tart sokáig. right? You accept the gift, faith takes a hold of it. Elfogadod az ajándékot, a hited megragadja azt, You're like, oh, this is wonderful. azt mondod, hogy jó, ez csodálatos, And then something happens and pff, aztán valami történik, és elesel. right? You see yourself the victim and the perpetrator and all of this stuff. Újból áldozatnak látod magad, elkövetőnek, és minden visszajön a gondolataidba, Okay, well, you fell down. és elesel. Yeah, well, what does a child do when they fall down? Mit tesz a gyerek, amikor elesik? Yeah, get back up, Újból feláll. right? And a child doesn't have to figure out a million ways to get back up. A gyerek nem kell egy millió módját kitalálja annak, hogy álljon fel, Just when you fall down, you get back up, mert amikor elesik, akkor mindig feltápászkodik. right? And the more times you fall, És minél többször esel le, the faster you get up, annál hamarabb tudsz felállni, the longer you stay up, annál több ideig maradsz lábon, the fewer things that trip you up, kevesebb dolog fog elbotlasztani, right? And the farther you go without falling. és annál hosszabb ideig tudsz elesés nélkül menni. And so if you find yourself falling, Hogyha úgy találod, hogy újból elestél, well, you go right back and accept the gift, újból visszamész a kereszthez, és elfogadod az ajándékot. right? And with the gift, not only comes the perfection, És ezzel az ajándékkal nem csak a tökéletességet kapod, but it also comes with power, hanem az erőt is. right? Power to live that way.
azt az erőt, amivel így tudsz élni. Right? It comes with a new nature. Ez jön azzal az új természettel, amit kaptál, Comes with a new identity. ami az új azonosságtudattal a tied. And with that new identity, you can now connect to the source. És ezzel az új azonosságtudattal a helyes forráshoz tudsz csatlakozni. Now you can take love. Tudod venni a szeretetet, You have love. szeretettel rendelkezel, Now you can love others, és tudsz szeretni másokat. regardless of how they behave. Függetlenül attól, hogy hogyan viselkednek veled. Because you don't need them to behave a certain way in order to love them. Azért, mert ők nem kell egy bizonyos módon viselkedjenek ahhoz, hogy szeretni bírd őket. You love them because you have love. Azért szereted őket, mert rendelkezel szeretettel, And you have love because you took love. és azért van szereteted, mert vetted azt a szeretetet. And now the law of taking and giving És a vevés és adás törvénye is restored. helyreáll, And now the channel can be free. és a csatorna szabad lesz. And you can love everyone Mindenkit tudsz szeretni, because you have His love. azért, mert az ő szeretetét veszed. Until Addig, ameddig, you meet somebody amíg találkozol valakivel, and you fall down. és újból elesel. Right? That's my experience. Ez volt az én tapasztalatom. And so it takes a lot of, you come back and you get back up, De felállsz és visszajössz, and after a while, you meet the first person for the day and you don't fall down. és egy idő után, amikor találkozol az illető személlyel, már nem esel el. And then you meet the second person for the day and you fall. De találkozol egy másik személlyel, és elesel. Okay, you get up later. Nem számít, újból összeszeded magad, And eventually you can go through the day meeting a few people and not falling. és végül végig tudsz menni egy napon úgy, hogy több személlyel is találkoztál, és nem roskadsz össze, And it grows over time. és ez idővel erősödik. Okay. Yeah, it's a process, Ez egy folyamat. right? Embrace the process, Öleljük át ezt a folyamatot. right? It's a journey. Enjoy the journey. Élvezzük ezt az utazást. And that's freedom from the past and hope for the future. Ez a felszabadulás a múlttól és remény a jövőre. And tomorrow we'll wrap up this series with some more important points of what does it look like in this process and what are important points to understand in this process. Holnap azzal fogunk foglalkozni, hogy hogyan működik ez a gyakorlatban, és miket kell megértenünk ezekkel kapcsolatban. But for now the bells have rung De most már harangoztak, and it's time for home menjünk haza, and rest for the evening, pihenjünk, right? But remember there is hope for healing. de ne felejtsük el, hogy van remény a gyógyulásra. And this solution affects not only the physical health, És ez a megoldás nem csak a fizikai egészségünket befolyásolja, it affects the mental health, hanem a gondolkodásunkat is, and it impacts the relationships. és hatással van a kapcsolatainkra, And it is very powerful. és nagyon erős, erőteljes. But thank you very much, and we'll see you tomorrow. Köszönöm szépen a jelenlétet, találkozzunk holnap este. Megemlíteném azt, hogy most jött ki a nyomdából még meleg ez a könyv. Ezzel a témával foglalkozik. A dr. Sandoval mentora írta, dr. Horst Müller. Aki szeretné, ajándékba adjuk ma este.